this could be us. So back to what I was saying. Could be us. Na, szevasztok srácok! Ebben a videóban 2v2 rankedezni fogunk. Vágjunk is bele! I play RL every day. Hát ez Jó. jó van, PC név. Bocsánat már kifejezésért. Itt vagyok jobbról. Vagy valami play, úgyis jó, várjál. Double vagy valami. Jó Én volt, jó próbáltam volt. bridálni. Ja. Ezt a videót mikor tesszük ki? Hát amikor megvágom. Hát... Kösz. Hát... Jaj, bocs, csak meg vagyok fázva. Ma azt majd, hát azért mondom, játsszál holnap kombateget. Nálunk ugye Magyarországon holnap ugye szünet van, úgyhogy... Hát akkor- nálunk iskola másként itt van. De adják kombateget. De az a baj, van kedvem menni most az egyszer. És holnap akkor végig játsz. Veszünk nem vagy tudom, 10 mit videót. És itt végighülyéskedtem itt, te ne. Hagyd. Én hagyom. Te is használhatod a buszot. Jó. Bassza meg, bocs, jaj. Bip. Na, Azaz. jó van, próbálkoztam 10 busszal. What the heck? Azaz. Baszki. Jó, bocs. Kijavítom. Vadaszti. Thank you very much. Ez Sigma. Balra. Hát végül is. Bazeg. Hát nem rossz annyira, csak nem is jó. Az bemegy. Hát tudom. Jó Nem volt, értem. jó volt. 2-0, de jó. Ja, ezt nem értem el. Ez Viszont jó, már- jót lőtt. Mondjuk kicsit smurf is, de mindegy. Fékelem szerintem. Jó. Ugye eddig az a gyerek, aki nem is csinált semmit. Az írogatja be, hogy what a save. A másik, aki meg, az meg még rúlvan van. Baszki. Az nem jó akkor. Challenge-eljek. De milyen rúl van, hallod, ilyet még nem láttál. Baszki. Milyen rólam volt. Hát, ilyen rajta volt tetőben. Jaj, azt ismerem. Ezt már nem értem el, bocs. Forgott. Fékelheted ezt is. Adom fel jól. Ők is azt úgy exítem. Nem. Nem tudtam jobban. Hú, azért azt Há, hogy bocs. értem el. Egy bumpra kellett volna megnyílni. Ja. Azt. Hát jól kezdjük. Na, egy comeback time. Jó van. Nem tudom, ez mire kellett ez az ugrás. Jobbra adhatod, aztán vágom és a bomba volt. Na gyere, comeback time. Viszont Megy. azt- Mehetsz. Hát Állj, hova ugye ugrasz? buszot. Beadás, lövés. Hát erre nem számítottam. Figyeljen vissza, csak nem jó. Gyere, szedjük össze magunkat. Na, várjál, jön a gól. Beadás, lövés. Akkor ez érdekes volt. Hát véletlen backflippeltem, bocs. Ne félreérem. Easy-be. Jó lesz. Megy midre. Szépen. Ma meg van, hogy elég ez a kis szatyorfülű. Hát, bazeg. Hát jó ez. Smurfer. Ez... Akkor most egy dia 2-ből, ja nem, is vissza. Most hol vagyunk, dia 2-ből? Nem tudom. FF-írnak. Még miért befefálnék annak? 5-0, faszi. És felénél vagyunk. Meccsnek. 5-0, faszi. Jó, hagyjad akkor.
Jó, hogy Kösz. viszed az összes buszot. Meg jó, hogy bumpolsz. Várjál, jön a gól. Vigyázz, comeback time. Na, Hoppá! én is ilyeneket szeretnék majd. Jó, azt szerintem ki fogom vágni ezt a meccset. Nehogy vágsz Vagy csak vágunk bele. Egy pár olyan jelenetet, ami hülye. Mit pampogsz a kicsi száddal? De hogy is ez nem maximálisan. Ez igen. Meg visszanéztem a régi videóinkon, powerbankeket lőttem, most egyet se tudok valamiért. Az meg. Nem csoda. Mindenre. Na, na. Na, lövés. Hát de mi vágás, Belövi ő, figyeld. Vágás, még egy percet, még van esély. Jó. Azaz. It's a comeback time. To the good old days. Ja, jó van. Úgy én is belőttem volna, lehet, de elhagytam, mert láttam, hogy jössz. Maradjad. Hát ha visszahozzuk, akkor buzi vagyok. Jó. Perfekt, 1000 csillagos volt. Főmán. Ott Na, van, az figyelj! nem Nincs, Ez visszaér. áléri. Azaz. Kék. Bumpoltam amúgy. Hát rohadt jó, csak Tudom. Tudom. ez jó shot. Mindent vagy semmit. Hagyd. De most a végére olyan botok lettek, az elején nem tudom, hogy tudtak jól játszani, vagy mi voltunk botok. Na, na. Ha indulok. De ma Vagy. busztom. Hova indulok? Add be. Alatta akartam. Csiki-csuki shot. Még 15 szek alatt. Simába. Kapunk egyet. FF1. Jó alakul. Hát ez elég jó volt. Érdekes első meccs. Gold 2 a faszi, gyere felé. Akkor nem biztos, hogy szeretném. Ami nem jelzett semmi vírust. Aha, Mehetsz. most ezt azért mondod, Eskü, de tényleg nem jelzett hogy semmi. ne izzadjak. Open net. What the heck? What the hell? Oh my god, no way, yeah. Valami fasz a zenét kéne tegyek alá. Majd, ami no copyright. Jó copyrightos. Jó copyrightos, ja. Balra. Ez után van. What the heck? Airdribble.hu-t fogok nyomni. Ja, ezt faking.hu-zom. Hát jó, azt nem fogod tudni. El se érem. Kapuba vagyok. Ezt adja neked. Azt. Faking.hu. Jó, az easy. Felé, Felém. Anyád, úristenit. Anyád tétkalácsát. Tudod, de az infótanárunk kérdezte az ebédet. És az egyik haverom mondta, hogy én szeretnék, és mire lejelentette, és minden berakta, akkor mondta, hogy mégse akar, és akkor mondta az infótanár, hogy az anyád tért kalácsát. Hát ez nagyon jó sztori, csak nem értem, hogy ez most hogy jött ki, de Hát, már úgy mondtam, hogy az anyád tért kalácsát. Mit csinálsz amúgy? nem tudom. Hagyd! Én sem tudom egyelőre. Csak itt nyomtam egy kis Nyugi. illet. A írt. Ja, mi kapunkra. Igen. Oh. Ah, Hogy gold 2 a faszi.
Az nem rossz. Hopp, egy faking. Másiknak belelőtt. Ne! Ja, az, hogy nem lőtted be. Hát rálőttem, kipincseltük. Jó, hogy nem értem be, mert csak beléptem volna. Várj, az még gól lehet. Menje! Adtam a speedet. Ugorj már fel, ember, mert... Na. Hát, de ha nem adok speedet, akkor... Akkor is odaértem volna Max Boost. Mára menjen. Balra. Hát jó. Ment. Te? Ja, azt hittem maradsz mögöttem közé. Várjál, fogom a középbeadást. Hát az jó is, hogyha ezt fogod. Hopp. Várjál, minden leszek, na. ha be tudod. Egy touch. Azt 1000 millió, meg egy csillag. te jó van, kösz. Kicsit erős volt. De azon kívül... Semmi para. No mercy, strike hard, strike first. Mondom. What did he say? Ilyen szar power banket bazeg. No mercy, Mellé strike is. hard, strike first. Ki is Itt ezt komolyan léptek. feladták, mi van két Hát, és felfelé. ja, nem baj. Úgyis a mi időnk. Akkor ez az utcsó meccs. Hát nem tudom, Mert én nekem mennem lehet kell. az utcsó előtt. Éhes is vagyok, meg mennem kell meccsre. Le is szarom a ilyen meccseit. Opennet ember. Ha inkább hagyom. Ne. Csak fölébb bírtam volna lőni. Szétszakad a gépem. Ez nem jó lett. Ezt csak fölé tudtam volna lőni, úgyhogy inkább ezt hagytam. Jó, most Fölé, jó. de- Támad! Az mellé megy. Támadó állás. Vagy le van rídálva. Látom, Hopp, nincs boostod, faking. akkor viszem. Még lesz. Széjjel van. Hát de... Anyád, Istenit. Most leadtam neki. De a meccs után tényleg drive-ra fel kell töltsd. Az lesz egy kikkelés idő, úgyhogy addig fog tartani, míg eszel. Védem. Jó lesz. Na, az Pablova. Escobar, az nem éri át, figyeld. Te vagy Escobar. Kutya szarsot. Mi kell? Hát jó, csak nincs boostom. Kapura, de mellé. Kapura, de mellé. Beadás. Akartam még egy touchot. Ezt innen bele van. Ja, maradtam volna. Zigól. Jó, hogy viszed az összeset. Gólt kapunk akkor. Sad story. Várjál, megy Beadás. középre. Jól. Minden más. Még mert volt dash. De? Várjál. Én Nem. ma a Batmobile innen Bazeg. az. Semmi. Lövés. Figyelj mesekbe. Gazó. Fú. Jó volt a shot. De azt simán kivéthette volna. Mi ez nem magyar? Véret vert. Nem. Ja nem. Jó. Értem. Ez ne. Jó, az gól. Most egy beteg vagy még. Az vagyok. Na fék. Jó Az. kis fék. Tetszett. Nincs boostom. Gaci. Az egy Gaci, nem, nincs boostom. Menj még, csinálj még valamit. Hát de hogy sem. Hát mit tudjam én. Hát. Ember. Olyan jó feladást adtál neki. Hát jó, de mit csináljak egyebet? Annak is olyan autója van, olyan hosszú az autója, mint a petem. Basszus. Gyere, víd. Gyere, Mobile Masters.
What the heck? Don't you know? Az... Nincs boostom. Még mindig nincs. Hogy le lett vídelve. Na most jövök én. Ezer csillag. Ja. Nekik lehet. Jó, kösz a boostot. Menj, menj, menj. Ennek nem magyar zászlója van? Ó, na lássam én. Nem az, figyelem. Aj, piros, fehér, zöld, csak nem tudom, hogy olasz vagy magyar. Nem, mert piros, sárga, kék. Ja, az olasz. Bazeg. Vagy magyar? Nem magyar. De az nem is piros, fehér, zöld. Az francia ember. Az Ja. sárga, vagy izé, Jó, kék. nagyon szépen nézett ki az én szemszögemből. Mára menjen. Jó. Hagyjad. Úgy eszem. Indítom. Megnézem. Jó, indítál. Figyelj, nem rossz. Vissza neked. Kurva éledbe. Szétesik a gépem. Bíd. Vitték a boostokat. Csinálj már valamit, ember, ez mi? Ez nagyon vicces. Jó, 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 na megoldom. Hát, gyönyörű, vezetnek egyel. Le is szar. Gyere felém. Hagyd! De láttam, Ó, hogy ugrik, ő franc. meg nem, te meg nem ugrottál ki, akkor gondoltam már. Já, jó lesz, hogyha ezt meg valahogy becsúszálom. Ott Jó, még benn van. De. Hogy ne lenne. Ja. Ez nem tudom, ez mit csinált. Én se. Nem tudom, hogy mind a kettő mit csinál. Balra mehet. Olyan szarul értene, Azt a büdös. mert Ah. őket meg kéne verni, és olyan botok. Már bocsánat. Hát jó, van, most kapjuk a gólt, várjál. Mondom. Jó van, ezzel mit tudtam volna kezdeni. Hát semmit, de nem mondját, hogy olyan botok. Én még majdnem el is értem. Ha várjál, hozzuk már vissza. Fékeljük. Fékelem és durrancsot kapura, ha tudod. Jó, remélem ide adja passz. Hát, De, inkább az így. csak visszaálltam a boostot. Azt a büdös. De jó. Nice shot. Hát de jó, de te szvéthetted volna mondjuk. Hát, akkor az én hibám, hogy belőtted Nem, ott izomból te hibád el. Max speeddel jöttem, hát ezzel nem kellett volna kezdenem. Hát, ha az Istenek megáldanak. Fékelted most is már, úgyis mindegy. Open! Full piece, full piece. Full piece, full box, full piece. Hát meg Ott a badge. Várjál, van esély. hát 16. Tégla azok, várjál. Jó, csinálj valamit. Na, itt se rossz, várjál. Lőd, lőd, open, Ennyit tudtam, Max. Ne! De miért teszed el előlem? Már ott volt, olyan gólt tettem volna, hogy összeszarom Elsérted magad. volna, véletlenül tettem. Hogyne? A picsa. Div 2, jaj. Így kell esni Dia 2. Div 4-ből. Na jó. Div 2. Kösz a figyelmet, ha idáig eljutottál, az Az... Sigma vagy nagyon. Na. Skibirizzer Sigma.
Ó, várjál még egyet, a végére egy Golden Pumpkin kinyitok. Na, a Black Market jön, akkor ezen a héten minden nap videót kirakunk. Dick! Anyádat! Black Market jön, keci! Dehogy jött Black Market. Esküszöm! Aha. Jó van, na. Gyere DC, megmutassam -e. Nem nyitottál Black Marketot. Na tessék, várjál, berakom. Hívlak DC-n. Nem kell, berakom itt. Tessék, ezt nyitottam. Ez nem Black Market. De Black Market rohadtul. Ez tényleg Black Market. Esküszöm, Fire God az a neve. Megnézem, ez- nekem megvan-e. Azt a kurva. Na jó, na köszi szépen a figyelmet így a végére. Azt nem garantálom mondjuk, hogy minden nap lesz videó, de De minden nap lesz. jó, Jövő akkor hét. jövő héten minden nap lesz. Ma úgyis vakáció. Ja. Hát hétvégén nem biztos, de hétköznap lesz. Igen. Na jó, akkor köszönjük szépen, hogy idáig megnéztétek ezt a videót. Akkor aztán találkozunk legközelebb egy következő videóba. Na, császlok! Sziasztok!